Sziasztok, Lami vagyok. Csípőre tettem a kezemet, és képzeljétek el, ez így stimmelt, normális is volt, viszont a jobb kezem, amivel festek, amivel dolgozok, egyáltalán nem akart megmozdulni, ami azt jelenti, hogy maximum idáig, előre, de az, hogy így hátra tegyem és egy kis ténysasszonyosan itt álljak, az nem ment. És akkor Petihez, az edzőmhez fordultam segítségért, hogy mit csináljak. Nem tudom fölemelni a karomat. És ha te is olyan típusú vagy, mint én, aki nagyon rá merevedik erre, hogy tényleg tökéletes legyen minden, és így megfeszíti magát, több mint valószínű, hogy egy idő után észre fogja venni, hogy teljesen beállt az egész háta, válla, minden. Nem akarok megbarátkozni ezzel a gondolattal, hogyha nekem a fájdalommal kell kelni, már pedig tényleg rettenetesen fáj. Eltorzult már a feje. Most viszont hónapok óta csináljuk Petivel ezeket az edzéseket. Szeretettel ajánlom, hogyha most van ilyen probléma, illetve megelőzni szeretnéd, arra is teljesen perfekt, és hidd el, ugyanolyan szuper lesz, mint nekem, és legalább egy fájdalom pipa, azt már így kiúszhatod a listáról. Jó, úgyhogy fogadjátok szeretettel Petit, illetve a gyakorlatokat, amiket a barátnőjével mutat meg. Sziasztok, Bakonyi Péter vagyok, diplomás sportszakember, az erőléti és személyedző. Hogyha gyakran találkozol váll vagy fejfájással, akkor ez a videó neked készültem pár olyan erősítő és nyújtó gyakorlattal ugyanis, amelyeket nap elején, végén megcsinálod, és nagy valószínűséggel el fogja mulasztani majd a fájdalmadat. Lássunk is hozzá. Sziasztok, akkor lássuk is azt a 4 mobilizáló nyújtó gyakorlatot, majd pedig utána 4 erősítő gyakorlatot, amit ma át fogunk közösen venni. Az első gyakorlat egy kicsit kompresszor gyakorlat, térdelő támaszból indulunk, lehet vállszélesnél szélesebb a terpesz a térnél. Figyeljetek arra, légy szíves, hogy a kezed az mindig a vállad alatt van. Ha a fenekedet nem fogod közelíteni a sarkadra, nem próbálsz meg lesücsülni közben, akkor ez a kritérium meg fog valósulni, akkor ez így fog maradni. Kezedet kell csúsztatni, végig arra figyelj, az a gyakorlat lényege, hogy a törzsed forduljon el egyik és másik irányban, amennyire tudod. Kifújásra csúsztatod el a kezedet, tenyeredet, még le is teheted a füled, vállad és vissza, a tenyered néz fölfele, és a másik irányba belégzésre pedig a másik irányba tolod a mellkasodat. Látod, itt a tenyered néz fölfele, kezed mögött csúsztat a kar, kifúj, amennyire tudod csúsztatod a talajon végig, majd belégzésre, másik irány. Másik oldalt is csinálni még 1-2 tészíves. Kéz a vállalat, tenyér néz fölfele, kifúj, fordít a törzs, látod végig a hátat, látod is a fej másik oldalát, és beszív, 2 kar, az egy vonalba kerül. Kifúj, nagyon szép, a törzs nem megy hátra, nem csücsül le. És beszív. Jó, csináld meg mindkét oldalra legalább egy 6 alkalommal. Jó, lassan, lassú ki és belégzéssel ne kapkodj, főleg a mobilizáló nyújtó gyakorlatoknál. Következő feladat ugyanúgy térdelő támaszban indul. Ugyanúgy comb függőleges, nem megy előrébb a törzs, előrefele csúsztat a kar, lefele néző kutyapóznak hívják a jogában. Jó, látod, megmarad függőleges, és toll lefele a mellkas, hónaj a talaj irányába. Lassan kilégzésre. Lassú belégzésre picit följebb jön a törzs, és kifúj, és tolod vissza. Lassú 5-6 másodperc le, 5-6 másodperc lassan föl. Jó, ezt is ismétled meg, ezt a 5-6 másodperces föl le szakaszt legalább egy 6 alkalommal. Jó, gyere vissza, légy szíves. Jó, következő feladat, gyere ide előrébb, jobban látszol. Következő feladat az a csukja, felső rész itt fölül ezt fogjuk nyújtani. Egyik kézzel keresztbe átnyúlsz a fejedre, oldalra húzod le, és nyújtózkodsz lefele a kezeddel, mintha valaki fogná és húzná a kezedet abba az irányba. Ha igen intenzíven nyújtózkod, még előfordulhat, hogy akár itt a karodban is érzem majd nyújtást. Nagyon fontos, hogy a befeszült váll csukja a izomzatot elnyújtani. Jó? Itt egy olyan 20-30 másodpercig folyamatosan nyújtózkodj egyik és másik oldalra. Ezt is megismételted 2-szer, 3-szor. Jó? Oké? És a legutolsó nyújtásunk itt a vállizület, váll felső rész delta, ezt a részt fogjuk nyújtani. Keresztbe átdob lazán az egyik kar a másik előtt. Könyöködet a könyök hajlatodba beleteszed, és húzod a testedre.
ne fölfele húzd, sokaknak az is hibája szokott lenni, ennyire fölhúzzák a nyakukba, és az is, hogy elfordulsz törzsből, amennyire csak tudsz, nem kell, csak a karodat húzd magadra, a törzset pedig fixáld le szépen, maradjon egyenes és előrefele nézve. Akkor jó, hogyha itt érzed a nyújtást. Másik oldal, ezt is legalább egy 20-30 másodpercig tartsátok meg mindkét oldal, 2-3-szor megismételve, vagy egymás után újra és újra. Erősítő gyakorlatainknál az első feladathoz használunk egy kicsi súlyt, 1 kg súlyzót használunk mi, ha nincs súlyzótok, akkor nyugodtan egy vizes palack ugyanúgy meg fogja tenni ezt a szolgálatot. A feladat a következő lesz, nyugodtan lehet ülésben, törökülésben ülj le, úgy jobban látszol, de állásban is lehet csinálni, teljesen lényegtelen, a karok a lényeg, a karoknak az állása, derékszögben előre hajlítva van a kar, könyök derékszögben, fölhajlít a két fálkar, ugyanúgy megvan a derékszög, és kinyújt a két könyök fül mellé nyújtva a tenyerek, előrefele néznek, a csukló végig egyenes, jó, ilyen törés ne legyen a csuklóban. Vissza, lehajlít, vissza, föl, nagyon szép. Innen indul a gyakorlat. Ez 1, 2, 3 és 4. Ez egy darab ismétlés, ebből csináljatok meg legalább egy 12 darabot, lehet utána szusszani egy picit, és ismételjétek meg 4-szer ezt a sort, jó? Tehát 4-szer 12 darab ebből a feladatból. Nagyon figyeljetek arra, hogy a vízszintes, az vízszintes legyen, ne essen lejjebb a kezed. Jó, tükörrel tudod ellenőrizni, vagy ha odaállsz valamihez, oda méred, hogy itt van a vízszintes, mondjuk itt van az asztal, és akkor ha lejjebb engeded, már rátennéd az asztalra, jó? Hasonló módszerekkel tudod szépen ellenőrizni, és a könyöködet nyújtsd ki a füled mellé, ez még nagyon fontos. Következő 3 erősítő gyakorlat végig földön lesz, homlokkal végig lent a talajon, csak a kar és a váll mozog, a ház felső szakasza. Első gyakorlatnak a neve W, jó? A kar W alakzatban van lent a földön, derékszögben, megemeled a kart és a vállat, és hátul összecsíped a lapockádat. És vissza. Lassan. 1 másodperc fönt, 1 másodperc szorít, 1 másodperc le. Fönt, megtart, le. Figyelj arra, végig folyamatosan csinálni, légy szíves, hogy az alkar az ne lógjon lefele, jó? A kezednek a háti oldalát próbálod mindig vízszintesig fölemelni. És ez a része nagyon fontos, amikor itt zárod a lapockát, csíped össze hátul és szorítod végig. Most a lapocka záró izmokat fogjuk főként erősíteni majd ezzel. Következő gyakorlat, ugyanúgy homlok lent a földön, kar hátul rézsutos mélytartásban, lefele néző karral, kis ujjak néznek fölfele, ugye mint egy O betű, úgy néz ki, elmel a kar és a váll, és csíp hátul össze, a lapocka nagyon szép. Figyeld meg, hogy a válla is hogy mozog, az megy fölfele, nem csak a karját emeli, hanem a vállát is, és hátul össze csíp a lapocka ugyanúgy. Jó, nagyon szép. Mind a 2 gyakorlatnál homlok lent van, mind a 2 gyakorlatnál csinálj meg legalább egy ilyen 12 darabot itt is ugyanúgy, mindkettő gyakorlatból, lehet egymás után is akár, mindig szusszansz, pihensz a 2 között, és egy 4 sorozatot csinálj meg külön az A betűből, külön a W-ből. Utolsó gyakorlatunk, az homlok ugyanúgy lent van, magas tartásban akar, egy kicsit idébb húzzuk a szőnyeget, mert be fogod ütni a kezed a szekrénybe, úgy, ott tökéletes, homlok lent a földön. Utolsó gyakorlat, taps fönt, taps lent. Nyújtva van a könyök, kezed nem ér le sehol a talajra, arra figyelj. Ha valamelyik oldalt leér a kezed, az árulkodó jel lehet, hogy az a vállizületed esetleg jobban be van feszülve, ott többet kéne nyújtani. Jó, 10 taps fönt, taps 10 lent. 10 darab taps fönt és lent is, összesen 20 darab, nem kell 12, ez így is egy elég nehéz gyakorlatnak számít. A hátul nem sikerül a taps egyből az elején, ne csüggedj, hogyha csinálni fogod ezeket a nyújtó, mobilizáló gyakorlatokat, amiket itt csináltunk, szépen módszeresen, minden nap egy kicsit reggel este, biztos vagyok benne, hogy javulni fog, és egy idő után hátul is szólni fog a taps. Ezek voltak a mai mobilizáló erősítő gyakorlataink. Remélem tetszett nektek, és csinálni fogjátok rendszeresen. Jó sportolást, jó egészséget, sziasztok! Jelenleg a Pestmegyei Egyetem doktoriskolájának vagyok hallgatója a Molekuláris Edzésegyetem Kutatóközpontban. Tanulmányaim mellett azonban tartok mind online személyi és online csoportos edzéseket egyaránt, ahol egy zárt csoportban mozgunk együtt, de a kamera csak engem vesz, és csak csináljátok videót látva a feladatokat utána. Személyi edzéseket online is tartom, és személyesen is
házhoz megyek, amennyire ez időben és térben lehetséges. Mindezek mellett foglalkozom olyan kiegészítő eljárásokkal, mint a köpőterápia, a flossing vagy a kineziotép. Ha ezek egy kicsit idegenül hangzanak, semmi gond, ezek olyan kiegészítő eljárások, amelyeket a mozgással együtt használva fel tudunk oldani egy nagyon görcsös, fájó izomzatot például, egy nagyon laza izületet rögzítünk, megoldjuk, hogy az a mindig fájó derék ne fájjon többé, és még sorolhatnám, számos hasonló dologra szoktuk őket használni. Ha bármilyen kérdésed, kérésed lenne, valamit fáj, valamilyen változtatnál, de nem tudod, hogy hogyan, vagy hogy kezd neki, írjatok, keresetek bizalommal. Remélem legközelebb is találkozunk. Sziasztok!